LEADER pályázat keretén belül a Dabasi Gyermek- és Ifjúsági Önkormányzat és az OKISZI közösen nyert támogatást. Ez egy LEADER pályázat volt, és a térségi kulturális és sportrendezvény sorozatra nyújtottuk be. 100%-osan meg is nyertük, 870.040 forintot nyertünk rá, és ebből tervezünk a fiataloknak megcsinálni egy rendezvénysorozatot, ami 4 rendezvényből fog állni. Az első rendezvényünk az egy bűnmegelőzési nap lesz, amit jövő héten, szeptember 14-én pénteken tartunk a Jubileumi Parkban. A következő az október 5-én és 6-án lesz egy könyvesblogger találkozó, utána októberben szeretnénk még egy fiatalok éjszakáját csinálni, ami a gyíkok fennállása óta már megszokott dolog, és szeretnénk még decemberben egy oktatási kiállítást csinálni. Először is köszöntöm a kedves nézőket. Az első program a LEADER pályázaton belül a bűnmegelőzési nap, ami szeptember 14-én lesz 9 órától 17 óráig. Az első fontosabb program a bűnmegelőzési napon belül Kreiner József előadása, ami fél 10-től 11 óra 30-ig fog tartani. Ez a sportcsarnokon belül lesz, és az egész bűnmegelőzési napnak a helyszíne a sportcsarnok, illetve a Jubileumi Park lesz. Tehát itt a Kreiner József úr előadása után rendőrségi, katasztrófavédelmi, illetve polgárőrségi bemutatót láthatnak az érdeklődők, rendőrségi kutyás bemutatók, katasztrófavédelmi bemutatók, és lesz egy olyan bemutató, ahol a polgárőrség, a rendőrség, tűzoltóság, illetve a mentősök azt mutatják be, hogy egy baleset helyszínén hogyan szoktak helyszínelni, tehát ennek a pontos mását láthatjuk majd a Jubileumi Parkba. Aztán 14 órától kötetlen programok lesznek egészen 17 óráig. Itt kerekezés a rendőrségi kresszpályán program például, illetve lesznek standok, illetve sátrak. Itt kötetlen beszélgetéseket folytathatnak az érdeklődők Kreiner Józseffel, a kortárs oktatókkal, illetve az iskolai védőnökkel. Esetleg, ha van valami kérdés, vagy valamilyen felmerülő kérdéseik vannak a látogatóknak, nyugodtan hozzájuk lehet menni és megkérdezni ezeket a kérdéseket, és biztos vagyok benne, hogy ha olyan jellegű, akkor ők választ tudnak adni ezekre. Illetve bűnügyi technika bemutatás lesz drogokkal kapcsolatban, illetve a kábítószerekkel kapcsolatban, illetve ezeket segédeszközökkel is illusztrálják, hogy hogyan tudják a drogokat, illetve a kábítószereket a rendőrségen belül felelni, hogyha valamilyen esethez kimennek. Akkor gyermekvédelemmel, illetve elsősegéllyel kapcsolatos információkat kaphatnak a bűnmegelőzési napra látogathatók, illetve a mentősök, illetve a Vöröskereszt emberei is kint lesznek, és ők is különböző bemutatókat tartanak, illetve kérdéseket lehet nekik is föltenni. Ez tart délután 2-től 17 óráig, tehát 5 óráig, illetve a kötetlen programok során versenyzéssel és kérdőjével is várjuk a fiatalokat. Tehát akit érdekel ez a program, azt nagy szeretettel várjuk szeptember 14-én 9 órától a Jubileumi Parkban, illetve a Dabas Diego sportcsarnokban. Még annyit elmondanék, hogy Kreiner József előadására a környék iskoláiból, tehát a dabasi iskolák 7. osztályosait várjuk, illetve a környék iskoláiból is szintén érkeznek általános iskolások erre az előadásra. Kreiner József előadására mintegy fél ezer általános iskolás diákot várnak a szervezők a környező településekről. Mindenek előtt fontosnak tartjuk a bűnmegelőzést a fiatalok körében nem visszaszorítani, hanem szeretnénk, hogy tudják, hogy mi az, ami veszélyes lehet számukra, illetve hogy tudják róla, hogy mire kell odafigyelni, hogy kell az embertársaikra odafigyelni. A könyves blogger találkozót azt azért, hogy összekössük az internetvilágát valahogy a könyvek szeretetével, fontosságával, mert manapság inkább a fiatalok azok alkohol, drogfogyasztás, de meg az internet, ami számukra fontos, de a könyveket abszolút nem szeretik. Ezért tartjuk fontosnak, hogy a fiatalok megszeressék a könyveket. A fiatalok éjszakája az ilyen táncos, sportos rendezvény lesz, délutántól reggelig, ugye? Tavaly is úgy volt. 2-ig addig van időpont. És itt felügyelettel tudnak a fiatalok szórakozni, meg sportolási lehetőségük lesz. Decemberben oktatási kiállítás, ami szokott ugye a fővárosban lenni, amikor a főiskoláknak a prospektusait kikerülnek, de oda nem minden fiatal jut el. Ezért tartjuk fontosnak, hogy itt is csináljunk egyet, odaadjuk nekik a kiadványokat, elmondjuk, hogy hogyan vállalhatnak diákmunkát, ösztöndíjat, meg hogyha valami kérdésük van, akkor abban próbálunk segíteni nekik.